Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Ez a regresszió harmadik része. Ma ismételten folytatjuk a 20TEF programjának az elemzését, és folytatjuk a QA Roadmap fejlesztését is. Kezdjünk is bele! Szóval még mindig az első konferencia napon tartunk, és ma Christian Baumann Design Patterns to Boost Your Test Automation programjára fogunk ránézni. Christian Baumann, aki német, egy Principal Test Architect, 15 plusz éves tapasztalattal, és arról fog beszélni, hogy milyen design patternnek vannak a test automationben, ami a test automation-t boostolja. Na, ez a prezentáció szerencsére megtalálható szintén a YouTube-on, úgyhogy emiatt sem kell megvennetek a jegyet már a 20TEF-re, az idei 20TEF-re, hiszen ez az előadás egy az egyben fent van már YouTube-on, a linket megtaláljátok majd a leírásban. Mielőtt azonban belekezdenénk, szeretnék mindenkit megkérni arra, hogy aki még nem iratkozott fel, az most tegye meg, és csatlakozzatok a Discord szerverünkhöz is. Reklám vége. Na, kezdjünk bele. Gyere, Krisztián! Mondjad. Testing stage. Hello and welcome everybody to this talk. I would Hello. like to thank everybody for being here today, and especially the Megnézzük, mi a hangos. Várjatok, lehet, hogy kicsit hangosítani kell. people from Testing Stage for inviting me. Today I will talk about design patterns KB. to boost your test automation. My name is Christian Baumann, and I'm a software tester at Weibern-Wolf. In my free time, I like spending time with my family, reading fantasy books, riding my motorbike, learn about testing and coding, and I also play the clarinet and the saxophone in a band. Nagyon bírom azt, amikor így mutatkozik be valaki, hogy úgy hozzáteszi azt, hogy ő amúgy miket csinál munkán kívül, és ez a sapka is tök menő. Na, nézzünk bele, miről beszélünk. And Lego even made a minifigure out of me. Legózik is. For more info about me, you can check out my Twitter and Mastodon. There's a link to my different profiles in my bio. Let me ask you how your test automation journey is going. You're working on test automation, yet didn't receive any proper training. You managed to create some automated tests, but you suspect that something is not quite right with your automation because your code feels messy and maintaining it is difficult and very frustrating. Programmers have tools to handle this. One group of those being called design patterns. 4 IBM programmers, nicknamed the Gang of Four, first created the term. The term Gang of Four, or GOF for short, is used to refer to the 4 authors of the book Design Patterns, Elements of Reusable Object-Oriented Software. Erich Gamma, Richard Helm, Ralph Johnson, and John Vlissides. Okay. Design Patterns. Okay. Ez igazából egy olyan dolog, ami nekem mindig is hiányzott az automationből, és szerintem én ebből sokat fogok tanulni. A design pattern is a description of customized communication objects and classes that solves a problem in a particular context of software design. Put more simply, a design pattern is a common way of building things that solves a known problem. If you're creating test automation, then you are doing software design. Yet, a lot of test automation engineers are not aware of many or any design patterns that could ease their work. This is a pity, because using design patterns has quite some advantages. Ez így van. És pont ezért hiányzik nekem is, mert sokszor azt érzem, hogy mondjuk van egy 8 órás regresszió, ami sokkal hatékonyabb és gyorsabb lehetne, hogyha valahogy fejből tudnám azt, hogy hogyan kéne ezt másképp organizálni, ezt a kódot. After we clarified what this talk is about, let's go over what else we will talk about. Some history and theory of design patterns, some example design patterns, and how to use them in the context of test automation. How to get started with design patterns, and finally, drawbacks and limitations of design patterns. Let's start. So, how did this whole design pattern thing start?
Megint egy aranyos It kép. was these four gentlemen, Eric Gummer, Rickard Helm, Ralph Johnson, and John Flicidis, who, while reviewing code systems they were working on, began noticing patterns and problems and the solutions to them. Since these solutions to common repeating problems were being repeated over and over in various projects, they began putting a name to them to describe the solutions in detail. Over time, and after much trial and error, they came up with 23 patterns and described them in their book. Wow. 23 patent. Vagy mi ez a patent magyarul? This book was Szabadalom. Megvan. Szabadalom. 23 szabadalom. Az azért kemény. Érted? Egy bookban, egy könyvben 23 szabadalom benne van. Milyen hosszú az a könyv? Ezt le kéne olvasni. 400 oldal. Oké. Lehet, hogy nem ma fogom elolvasni. Design Patterns, Rule Category. Oké. Na menjünk tovább. was first published in 1994 and is still considered one of the most popular books to learn design patterns today. The authors initiated the concept of design patterns in software development. As mentioned before, these authors are collectively known as Gang of Four. The solid principles are used in most of the design patterns. I thus think it's beneficial to have at least a basic understanding of these principles before getting deeper into design patterns. The goal of applying solid principles is to create software that is understandable, readable, changeable, extensible, and maintainable. Ez eddig egy eléggé németes előadás. Tehát a tényekről beszélünk, de azokról szárazan, és haladunk, gyakorlatilag 7 perce megy az előadás, és tömör információt kapunk. Ezáltal egy kicsit unalmas is, de értékes. Menjünk tovább. Bocsánat, hogy kicsit lassabb ez a rész. I will not go into detail here, but only briefly explain the principles. Single responsibility states that a class should be responsible for only one thing. Open-closed means that entities should be open for extension, but closed for modification. Lisco substitution, a superclass that can be replaced by a subclass without changing the code's behavior. Interface segregation, a class shouldn't depend on methods it doesn't use. Dependency inversion states that high-level modules should not import anything from low-level modules, and abstractions should not depend on details. Bárcsak ezeket az elveket mindenki betartaná. Igen, ezek a szolid elvek, ezek a programozásnak az egyik alapelvei közé tartoznak. De erről biztosan Imi sokkal többet tudna mesélni. We will get back to some of those later on. Now, let's have a closer look at these design patterns and how they can be used in the context of test automation. The intent of the builder pattern is to separate the construction of a complex object from its representation, so that the same construction process can create different representations. The builder pattern can be used when the algorithm for creating a complex object should be independent of the parts that make up the object and how they are assembled. The construction process must allow different representations for the object that's constructed. The problem we're often facing in our tests is that the tests are bound to a constructor. Próbálom feldolgozni, mit mond. Tehát gyakorlatilag arról beszél, hogy a konstruktortól el kell választani magát a komplex objektumot. The builder pattern can resolve that dependency. Let's implement it step by step. In a production environment, you want encapsulation, constraints, and other limitations. Under test, however, you want to expose units so that you can test them in isolation. Let's take a look at a small example where these goals are conflicting. Na, egy gyakorlati példa. Tipikus domain class.
This is a simplified version of a typical domain class. It has the following characteristics. All values are passed in the constructor. All properties are read-only, at least from outside of this class. The methods getFullName and getAge provide access to calculated values. Now, let's look at a simple test for the getFullName method. This simple test constructs an employee. It then calls the getFullName method and then checks that the return value is correct. Okay. The problem Tehát here is ez egy egyszerű unit test. that we're tied to the constructor. In order to construct the employee, apart from relevant data, first name and last name, we also need to pass in an ID, a birth date, and a street. This data is completely irrelevant for this test. This has two consequences. Our test is not as expressive as it could be. The irrelevant data pollutes our test. From just looking at the test, it's not clear whether they influence the outcome or not. In this example, it might be obvious, but in a real situation, that's not always the case. Egyben azt is megtudjuk, hogy Chris Bauman valószínűleg 80-as születésű. If at any given point in time, we need to add an unrelated item to the constructor, it will break the test and we need to modify it. This is not a big problem for a single test, but it can become a maintenance nightmare if you have to construct employee objects in a lot of different tests. You can see the problem with two different goals here. For our production code, we want the employee class to be immutable. This way, the employee class can encapsulate its data and assure that operations work on the correct data that has not been tampered with. For our test, however, we would like to be able to only provide some data so we can test the relevant methods. But this is not optimal, since you will end up with a lot of conventions, which are then forgotten, and it can affect your production code. This is exactly the opposite of what we want to achieve with tests. Így van. In essence, the problem we're facing is that our test is bound to the constructor. Igen. Tehát, hogy amit legtöbbször lehet látni, az, hogy a teszt magához a konstruktorhoz van hozzá kötve, és akkor nem tudjuk függetlenül tőle megváltoztatni. The first step is to create a class with a method that creates an employee. This step is fairly simple. This will be our replacement for the direct constructor call we previously had in our test. It constructs an employee based on some private fields. In order for our builder to be useful, we need to be able to modify the values of these private fields. We can do this by implementing some modification methods. With these methods in place, first name and last name can now be modified before constructing the object. This is an example of the usage. As you can see, we have now decoupled the construction from the constructor and provided an API for constructing employee objects. However, we can still improve on the pattern. The following two steps are optional, but since they don't require a lot of work, I would recommend implementing them as well, since it vastly improves the expressiveness of your tests. In order to make our client code a bit more concise, we can implement a Fluent API. We can do this by modifying the modifier methods. Oké. Én most nem fogok itt végig mindent kommentálni, inkább belenézek abba, hogy mind megyünk még végig, és utána én ezt inkább csöndben magamban megemészteném, mert rengeteg olyan dolog van ebben benne, amik gyakorlati példák, és amiket inkább ki kéne próbálni és végig játszani, ami nem férne bele 1 órába. Úgyhogy gyorsan belepörgetek, megnézem, hogy mik vannak még itt. Én ezt javaslom mindenkinek, aki tesztautomatizálással foglalkozik, hogy nézze meg ezt a videót, ha bár eléggé mélyen szakmai, de nagyon jó példákat mutat, gyakorlati példákat, hogy hogyan lehet elkerülni problémákat, amikkel szoktunk küzdeni. Jó, ez egy nagyon hasznos videónak tűnik, hát ha van valami summary itt a végén, azt akarom megnézni, és utána én mennék tovább a gyakorlati részére a dolgoknak, mert most mára azzal készültem többel. Scan the intents. Mi van még itt?
How to use design patterns. Get an overview, study, check the sample code, choose meaningful names, igen, define classes, define specific names, implement operations. Igen, ezek nagyon jó tanácsok. Szóval ez az előadás főleg azoknak lehet hasznos, akik találkoztak olyan helyzettel már, amikor megkapunk mondjuk egy Java automatizált keretrendszert, egy legacy kódot, dokumentálatlanul, és dolgokra hivatkoznak, ahol nem optimálisan működik valami. Abban a helyzetben ilyen design patternnek alapján, vagy ilyen design minták alapján tök jól újra lehet szervezni ezt az egész kódot, egy nagyobb refaktorálást lehet indítani. Family Frost. Jó, szerintem ez egy nagyon jó előadás, nem fogok ennél részletesebben belemenni, mert ez tényleg olyan, hogy ott kell ülni a kód mellett, kijegyzetelni, amiket ez a srác mond, és utána beimplementálni. Nekem rengeteg ilyen ötletem van, hogy ezt hogy lehetne csinálni gyakorlatban, de az hosszabb lenne tényleg, mint 1 óra, úgyhogy most menjünk át a másik témánkra a mai napra, ami pedig a roadmap, és itt ez ugye megint lokálisan fut nálam. Nem fogom most újra megmutatni, hogy hogyan, de gyakorlatilag innen indítom. A lokál mappámból npm run dev elindítom, fut a kód, és akkor itt a böngészőmben, a saját gépemen benyitottam ezt. A mai nap arra gondoltam egy példát nézni, hogy hogyan lehet tehát ez hogy néz ki, így néz ki ugye kívülről, amit frontendként látunk, és hogy néz ki, mi van mögötte, mik azok az adatok, a nyers adatok, amiket behúz, és hogy tudunk itt valamit átírni. Akkor kezdjük ott, hogy akkor mutatom, hogy néz ki a mappa. Tehát a mappa struktúra itt a roadmapnél úgy néz ki, hogy ha bementek oda, hogy source, data, roadmaps, QA, Family Frost, akkor találtok egy JSON fájlt. Valószínűleg a JSON fájl az, amivel itt az egyes fájloknak az összefűzése történik, mert itt a fájlok mappákban vannak rendezve. Ez a QA Basics, ez az, ahol a testing fundamentals vannak, tehát ez a learn the fundamentals, ez mind itt a basics-ben van benne. És itt keressük meg, tehát ugye a testing, na várjatok, így csinálom, hogy ez kicsiben lesz, ez pedig nagyban. Tehát, hogyha itt van a testing approaches, az itt van a 102, és akkor ott van benne a white box, grey box, black box, és az index. Na nézzük meg, hogyha mondjuk a white boxot átírjuk. White box testing is a technique, ugye ezek textfájlok, ez az MD, ez egy textfájl, tehát ez simán bármilyen notepaddel, vagy bármivel, ami ilyen szövegszerkesztő program, ezzel át tudjátok írni. Whitebox testing is a technique in which software's internal structure, design and coding are tested to verify input-output flow and improve design, blah, blah, blah. In whitebox testing, code is visible to testers. Igen, ez a legfontosabb része. So it is also called clear box testing, open box testing, transparent box testing, code-based testing, and glass box testing. Oké. És akkor itt hoz hozzá Guru 99 linket, meg szoftvertesting help linket. Jó. Rakjunk bele ide valamit még, írjunk bele még valamit, keressünk a neten hozzá forrást. Hát, ha tudunk valami értelmeset még hozzáírni. Hát akkor mondjuk a HTB-nek a honlapjára. Hát, ha az ráirányít minket a dokumentációra. Mindegy, igazából itt is van glossary, amit megtalálunk, ahol is. Ireb glossary, ott van. Szóval, I agree, mondjuk azt, hogy whitebox. Whitebox testing, szuper. Whitebox testing, synonyms, igen. Testing based on analyze inner structure. Ezt fogjuk és kimásoljuk, és ezt ide szépen be fogjuk illeszteni.
És akkor utána hozzáadunk még egy ilyet, és azt mondjuk, hogy ezt másoljuk le, úgy könnyebb lesz talán. Contents. Van-e szillabusz? Itt van. Gyűjjél le. Oké. Okay. Jó. Na, és akkor itt Ctrl F. White box. Ez a két említés van benne. Ez nagyon menő. Value of whitebox testing. Jó, ezt igazából kimásolhatjuk innen. És akkor szintén behivatkozzuk ezt a dokumentumot. Jó. TUF. The value of whitebox testing. És akkor ide adjuk hozzá hivatkozásnak, mint negyedik forrást, mi ez? Certified Tester Foundation Level Syllabus V4.0. Ezt kell nekünk mibe? Kapcsos zárójelbe tenni, vagy ebbe a szögletes zárójelbe. Page 42. Tessék. Korrekt szakmai hivatkozás. És akkor azt mondjuk, hogy Ctrl-S, elmentjük, és így kibővítettük egy kicsit az infót, és kíváncsi vagyok, hogyha most megnézzük az oldalt, és valószínűleg újra kéne buildelni, ahhoz, hogy itt legyen változás benne. Most benyitom és itt van, nagyszerű, nem is kellett. Szuper. Tehát ahogy látjátok, ennyivel kiegészítettük a történetet, és már itt van minden. De jó. Na, úgyhogy így lehet ezeket a szövegeket kiegészíteni, és ebben kérném a segítségeteket, hogy első körben ezeket egészítsük ki, azt, ami már itt van. Nézzétek át, és a következő részben megnézzük azt is, hogy hogyan lehet hozzáadni még ilyen kis pöttyös kockát, hogy ne csak ezekből dolgozzunk, ami már itt van, hanem még esetleg hozzáadjunk, kiegészítsünk, vagy elvegyünk dolgokat. Mert itt például ugye 4 teszt túlt sorol föl, de azért ennél több van, amit ismerni kell, és az is egy ilyen fontos dolog, fontos része a tesztelésnek, hogy ismert, hogy milyen teszt túlok vannak. Egyébként valószínű a linkelés az úgy láttam, hogy itt történik, tehát van egy ilyen QA JSON, és valószínűleg ebben történik. Ez így néz ki jelenleg, úgyhogy én ennek adok egy hetet, jó, hogy megfejtem, hogy itt micsoda és mivel. Úgyhogy következő héten erre fogunk ránézni. Köszönöm szépen, hogy ezen a héten is velem tartottatok, hogyha bármi kérdésetek van, akkor nyugodtan írjátok meg kommentben, és találkozunk jövő héten.